Szia! Éva vagyok. Biztos van pár kérdésed, ezért elmondom neked a legfontosabb tudnivalókat erről az Ektorp kanapélhúzatról. Ez a bútorhúzat az IKEA Ektorp sarokkanapéjára való. A húzatot egy eredeti IKEA-ás húzat alapján készítjük. Már több mint 100 darabot eladtunk belőle. Így biztos lehetsz benne, hogy megfelelő lesz a kanapédra. A húzat kitűnő alapanyagból készül, nagy odafigyeléssel, szépen megvarva. Számunkra nagyon fontos a vásárlóink elégedettsége, ezért mindent megteszünk, hogy tökéletes legyen a húzatod. A húzat több részből áll. Egy kanapévázra való húzatból, 5 ülőpárna húzatból és 6 háttámla párna húzatból. A húzatok anyaga nagyon jó minőségű, strapabíró anyag. A vásárlók nagyon szeretik. Ha szeretnéd élőben látni az anyagokat, akkor kérhetsz tőlünk ingyenesen anyagmintát, a weboldalon lévő feliratra kattintva. Rendelj bátran és újítsd meg IKEA kanapéd egy új húzattal!